íme. Oké. Sziasztok srácok és lányok, itt Tiramisu, és a mai videó egy újabb unboxing videó lesz. Nem tudom, nagyon vártátok, gondolom. És ez az unboxing videóban ezt a gyönyörűséges Lego Star Wars szettet fogjuk kibontani, ami nem más, mint a 75-43 1-es szett, a 327-es légió harci csomagja. Meg kell mondjam őszintén, ez az egyik kedvenc szettem mostanában. Nem véletlenül szereztük meg, de hát akkor nézzük is, hogy mi van benne. Ehhez a Lego szethez járt kereken 7 darab figura. Nevezetesen ez egy 3 darab B2-es szuperharci droid, vagy simán szuperharci droid, ahogy akarja, úgy hívja bárki. Itt a 325-es légióban 4 darab klónkatona, 2 standard klónkatona sugárvetővel, egy ilyen módosított sugárvetős, nehéz sugárvetős klónkatona, ez ugye távolságmérővel, ami egyébként azért fura, mert az eddigi LEGO szettekben, ha megnézitek, más volt a távolságmérő. Őszintén szóval én erről először azt hittem, hogy ez Bly parancsnok, de aztán kiderült, hogy mégsem. És egy lézerpisztolyos, meg azt hiszem távcsöves klónkatona, aminek majd elmagyarázom a szerepét. Aminek építménynek mondható egy ilyen kis póklábakon álló, felállítható sugárvető. Ez egyébként a modernebb LEGO szettekben igen gyakran előfordul, ez nekem igazából a második. Kaptunk egy ilyen csodaszép klón felderítő lépegetőt, ami szerintem nagyon jól néz ki ezzel a sárga-szürke szín árnyalattal, amint látjuk a 327-es szám is rajta van. És még kaptunk hozzá egy számomra nagyon cukker, nagyon aranyos kis pókdroidot, amit én nemes egyszerűséggel Pistának neveztem el. Majd írjátok meg kommentben, hogy szép volt. Lépegetőbe természetesen fel tud ülni ez a kis lézerpisztolyos klónkatona. A felszerelés és a fegyverét ezt ide rakjuk hátra. A lépegetőnek hajlítható lába van, kilőhető ugye a lövedék az ágyúból, de ez gondolom alapdolog. Amúgy a pókdroidban semmi nagyon extra nincsen, így fel le tudja az ágyúcskáját hajtogatni. A lábai is mozdogathatóak több ponton, és ilyen droid mellkas a lábnak egyik ilyen kulcs tartozéka. Ezen kívül a kis póklábas kitámasztott sugárvetőnek is kilőhető a lövedéke, ezt természetesen nem fogom kilőni a szobában. És ugyebár, ami még feltűnhet, hogy a klónokon amúgy van ilyen válvédő. Én ilyet egyébként még életemben nem láttam. Szóval elég régóta legózom már, de életemben nem láttam még ilyet. Szóval, hogy ez egy hirtelen hogy született, nem tudom. Ja. Ezt a videót nem is húznám tovább. Szerintem ez egy csodálatosan szép szett, ha nem is a legnagyobb, de szerintem nagyon érdekes dolgok vannak benne. Lájkold a videót, hogyha tetszett. Köszönöm, hogy végignézted. Szóval lájkold, ha tetszett, esetleg fel is iratkozhatsz, mert ilyet még terveztem, ilyen unboxing videókat. És találkozunk a következő videóban. Én Tiramisu voltam, legyetek jók srácok, és sziasztok!